Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. A párkapcsolat összetartó tényezői közül talán az egyik legfontosabb a vágy fenntartása. A vágyhoz pedig cinkossá kell válni, ahhoz mind a ketten kelletek. Nem lehet azt mondani, hogy most legutóbb én kezdeményeztem, most ő jön, most várok, megvárom, amíg ő lép. Ezek a halogatások, az áthárítása ezeknek a dolgoknak a másikra öli meg gyakorlatilag a párkapcsolatokat. Mert ha mindig várunk a másikra, miközben bennünk feljön a vágy, akkor időről időre el fogunk távolodni egymástól. És most engedd meg, hogy elmeséljek a magam életéből egy rövid szakaszt, egy kis történetet. Több évvel ezelőtt az akkori barátnőmmel sétálgattunk az erdőben. Február volt, a dél lepte a fákat, fehér volt minden. És egy kisváros melletti erdőben sétálgattunk. Haladtunk az ösvényen, és egyszer csak összenéztünk. Engedd meg, hogy most megszakítsam ezt a történetet, be fogom fejezni a videó végén, de most kezdjünk bele a videó komolyabb mondani valójába, és majd visszatérünk a történetemre a végén. Köszönöm. Ha készen állsz az intimitásra, a másikat is őszinteségre ösztönzöd. A te kitárulkozásod segít abban, hogy a másik is megnyíljon feléd. Kendőzetlen egyenességed révén a társad is megtapasztalhatja az egyszerűség, az ártatlanság, a bizalom, a szeretet, az őszinteség örömeit. Osó. Egy észak-amerikai nagyvárosban végzett tanulmány szerint a felnőtt lakosság 80%-a az átlagosnál fokozottabb vágya a szexszel szokatlan helyeken. Na persze, ha később ez is rutinné válik, akkor majdan ez a vágy is lecsökkenhet a kritikus szint alá. De addig talán érdemes ennek a dolognak teret adni az életünkben. A magam tapasztalatai által is erre a következtetésre jutottam. Amikor váratlan és szokatlan, mondhatni veszélyes helyeken szexeltem, az nem csak akkor, abban a helyzetben emelte a libidómat, hanem utána is több napig felfokozott állapotba kerültem, és ha néhány napon belül újra valahol egy idegen és nyitott helyen csináltam a partneremmel, akkor bizony ez a fokozott vágyállapot még tovább tudott emelkedni. Többek között olyan is előfordult, hogy télen az erdőben sétáltunk, és csak meglazítottuk a ruhánkat, és persze az akadályozó ruhadarabokat le vagy felhúztuk, és ott éltük meg az egészet. Másik alkalommal egy városi parkolóban, a kocsiban ülve érkezett meg a vágy hívása. Persze arra vigyázni érdemes, hogy másokat ne zavarjunk, a közszemérem sértés ne valósuljon meg, csak a közszemérem sértés büntetésétől való félelem izgalma legyen ott. Az sem lehet rossz, és félig meddig kint történik, ha mondjuk egy nyitott ablakban szeretkeztek, úgy téve, mintha csak bámészkodnátok, vagy figyelnétek az utca eseményeit, miközben az eseményt éppen ti valósítjátok meg. Na persze, ehhez szükség van egy bűntársra is, hiszen mindkét félnek cinkosnak kell lennie, vagyis nyitottnak az ilyen helyzetek bevállalására és megélésére. Ehhez bizalom, némi bátorság és mély érzések is szükségesek, mely érzések még tovább mélyülnek az együttlétek alatt. Egy dolgot említenék még itt. Ha a férfi magmegtartóvá válik a kapcsolatban, akkor az nagyban elősegíti a vágy, a libidó folyamatos fenntartását, sőt emelését és fokozását is. A természetben bárhol megtehetitek, hogy egyesültök, ilyenkor nem csak ketten vagytok érezhetően jelen, mint egy zárt térben, egy szobában,
hanem nyitott minden, és a szabadság és a természet, akár az egész föld szeretkezhető veletek. Sátrazzatok és kempingezzetek. Közben mehet egy kis hancúr, mind a sátorban, mind a tábortűz melegénél. Persze megint csak a vadkempingezés vágya alól mentes területen. Az éjszakai fürdőzés is lehet izgalmas, akár egy tóban, de a még sötétedés után is nyitva tartó strandok medencéjében sem elhanyagolható alkalom, főként a kissé sötét vízű termálmedencékben, ahol a tőletek pár méterre megmártózók nem látják, mit is műveltek. Egy ilyen alkalommal a téli fagyban fürdőztünk egy termálban, és a nedves hajunkon megfagyott a víz. Tehát jeges hajjal, de meleg testtel éltük meg az egészet. Amikor már benne voltunk a folyamatban, javában, akkor jött egy másik pár a medencébe. Sejtették, hogy mi történik, és kedvet kaptak ők is hozzá. Tehát akár átragadhat másokra is a libidótok. Bátran vágjatok bele a kalandba. Érezzetek rá az ízére, az izgalmára, és ezzel együtt a fokozódó gyönyörére. Az autóban legyen egy pléd, vagy strandlepedő, amit le tudtok teríteni. Persze legtöbbször erre nem lesz szükség, hiszen a hirtelen jött helyzetekben erre egyszerűen nincs mód, hogy elővegyétek, és úgy is vigyáztok rá, hogy ne piszkolódjatok be. Egyébként meg, ha egyszerű ruhában vagytok, akkor az össze is piszkolódhat, hiszen van mosógép majdnem minden háztartásban. Esetleg legyen a kocsiban vagy a táskában tartalékruha arra az esetőségre, ha a viselt ruhátok füves, homokos, saras vagy vizes lenne. Talán azt sem kell részletesen kifejtenem, hogy eme kalandos helyzetek során óvjátok a környezetet, a természetet. Ne hagyjatok magatok után semmilyen a természettel nem azonos dolgot. Majd kidobjátok erre alkalmas helyen, de ne hagyjatok magatok után le nem bomló szennyező szemetet. Persze adódhatnak a klasszikus helyzetek is. Amikor a gyerekek programon vannak, és üressé válik a ház. Egy szabad nap, egy ünnepnap, egy szabad este, vagy egy szabad hétvége kínálkozik, de éppen nem kéne kimozdulni, vagy éppen egy wellness hétvége miatt a hotelszobában kívántok maradni. Ilyenkor jöhetnek az illatok, a gyertyafény, egy ital, apró falatok, egy kárt közös melegfürdő. Erre is szükség van időnként. Ilyenkor jöhet jól egy kis megszerzett tudás, egy kis huncut képesség. A tantramasszázs, a jóni masszázs, a lingam masszázs elsajátítása a hálószobai, partnerkapcsolati, szeretői szinten is jól beválhat. A tantrafénymag kezdő tanfolyamain éppen ilyen dolgokat sajátíthattok el és tanulhattok meg. Amikor kettesben maradtok egy szabad estén, és éppen nem mozdultok ki egy szabadtéri kalandra. Beszéljetek róla. Beszéljetek arról, hogy milyen ötleteitek merülnek még fel. Valósítsátok meg ezeket az ötleteket. Legyetek nyíltak és őszinték egymással. Merjetek kockáztatni a másikkal, hogy talán lesz olyan vágy, amit a másik nem tart jó ötletnek. Se baj. Ez is közös, és ez is a tiétek, és ez is összetart benneteket. A kapcsolat így válik egyre erősebbé, hogy őszintévé válik, és együtt alakítjátok, színesítitek és töltitek meg tartalommal. Minél többször hagyjátok ott a lakásotok, 4 falát, annál tartalmasabb lesz az életetek. Ha pedig még a szexet is bevonjátok a mindennapok eseményeibe, a legváratlanabb módokon, akkor szabaddá is váltok, és kaland lesz minden percetek, amit egymással töltötök. Remélem, hogy hasznos volt a néhány gondolat a számodra, és valami meg tud mozdulni az életedben általa. Tehát ott fejeztem be a történetemet,
hogy haladtunk az ösvényen és összenéztünk. Megfogtuk egymás kezét, és egyszer csak elindultunk az ösvényről letérve be a sűrűbe. Nem 10-20-30 méter után megláttam egy fát, egy nagyobb fát. Megközelítettük, egymásra néztünk, rövid csókolózás után én felhúztam a szoknyáját, és elkezdtem a vastagharisnyát lehúzni egészen a térde közepéig, a combja közepéig. Eközben ő megoldotta a nadrágomat, kikapcsolta az övemet és lehúzta az alsó nadrágomat is, megfordult és behatoltam. Ott akkor nem történt semmilyen ejakuláció, komolyabb orgazmusunk se volt, apró völgyi orgazmusok kísérték ezt az egészet, viszont felébredt a vágy. És amikor bennem felébredt, akkor azt ő megérezte, és benne is felébredt, és cinkosokká váltunk, és elindultunk, és beleengedtük magunkat a helyzetbe. Ilyen helyzeteket érdemes minél többször megvágyni és megcselekedni. Köszönöm. Hogyha tetszett a videó, akkor majd kérlek nyomj egy lájkot, és hogyha hasonló témák érdekelnek, akkor iratkozz fel a csatornára. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen fényeltelő a napod, ölellek, Krist.